Csonka Magyarországnak a dél-keleti tájá. Élt egyszer egy cigány legény, meg egy szép cigánylány. Sűrű erdő a hazájuk, puha pázsit fekvő ágyú. Hulló levél betakarja, ha hideg jön rájuk. Este, mikor kigyúlnak a csillagok az égen, cigány legény hegedűján szól az erdő széle. Belesír az éjszakába, mesét mond a csacska szája. Szerelmesen simulj hozzám, tündér szép virágot. Egyszer, mikor meglátta király fia lánykát, vett is néki sejem ruhát, aranyos topánkát. A kastélyába felvitette, rózsavízbe füröztötte. Imádta, mint menyasszonyát, azt a szép cigánylány. Este, mikor kigyúlnak a csillagok az cigány legény hegedűje, nem szól úgy, mint régen. A vadgalamb is az búgja, bánatába turbékolja. A szegénynek bánatában szakadt el a hegedűje. Tegnap éjjel álmomban újra legény voltam. Szabadon, mint a madár, boldogan daloltam. Betyáros kis kalapom a fejembe téve, kiálltom a kapuba a házunk elébe. Arra jött a szeretőm a sok közül, egy csók után tovább ment, aztán jött a másik. Eljött volna mind a száz, de már ébren voltam. Hol volt nekem az eszem, hogy megházasodtam? Eljött volna mind a száz, de már ébren voltam. Megvolt nekem az eszem, mert megházasodtam.